csendet kérek! Bizony sok tanulnivalónk van ma, ahogy mondja Kalapurfi. Nos, gyerkőcök, kezdjük a napot egy kis matematikával. Mennyi 5×2? Ne szégyellősködjetek, jelentkezzetek csak bátran. Igen, Clyde? 8. Téves, annyit kérek, hogy a súlyosan értelmi fogyatékosok kíméljenek. Ki tudja? Gyerünk, srácok, csak bátran. Azt hiszem, én tudom, Mr. Garrison. Mustagadék! Hé, fogd be a szádat, te baszott zsidó! Tékás, kiejtetted a szádon a B betű szót. A zsidót? Nem bassz meg, ahol ez a suliban, te kivel baszott hájas görény! Tékás! Nem is bassz meg, ahol! Tékás! Látod, már megint bassz meg az! Tékás! Tékás! Ne tessék úgy berágni, kinek ártunk ezzel? Viszi, bassza meg! Akkor most azonnal felmész az igazgatói irodába. Akkor most azonnal kapja be a dákomat! Ismételd meg, amit mondtál. Bocsánat, tanár úr, én csak azt akartam mondani, hogy... Azonnal tessék bekapni a dákomat, Mr. Garrison! Hát ez szarügy, haver. Hát, szó rettenetes csalódást okoztatok nekem, fiúk, bizony, szégyelhetitek magatokat, behívtam édesanyátokat is. Az enyémet is? Bizony. Hú, az nagy gáz. Megint bácsi, kérdezhetlek valamit? Igen, tessék. Minek ez a nagy felhajtás burnya? Ja. Tudni akarom, hol hallottátok ezeket a szörnyű trágárságokat, bizony. Sehol. Hát Mr. Garrison beszél így, hogy bevágódjon nálunk. Sajnos. Fiúk, őszintén kétlem, hogy Mr. Garrison valaha is azt mondta, szagolj pingvin puki, te finkfejű buzi. Köszönöm, hogy ilyen gyorsan ideértek, hölgyeim. Ezt nem hittem volna rólad, Stan. Mit mondott a fiam, Mr. Mackey? Az F betűs szó hagyta el a száját? Dehogy, sokkal csúnyábbat A mondott. B betűset? Íme egy lista arról, milyen szófordulatokkal élnek mostanság. Ó, szűzanyám! Mi a fene az a tárogatózás? Ó, az, amikor hátraveted mindkét lábad és benyomnak a popsírba. Fiatal úr, azon nyomban elmondod Mackey bácsinak, hol hallottad ezeket a borzalmas frázisokát? De... Esküdtünk rá, hogy nem áruljuk el senkinek, még Mackey bácsinak sem. A Terence és Philip filmben. Barom. Szarok rá, rohadt jól unom a banánt. Terence és Philip? Azok a kanadaiak? Elnézést, de mi a minkő az a Terence és Philip? Terence és Philip két rossz életű, tehetségtelen kanadai színész. Ocsmány útszéli stílusukkal butítják a gyerekeket. Akkor itt az ideje, hogy figyelmeztető levelet küldjek a többi szülőnek, mielőtt más is látná ezt a Már borzalmat. mindenki látta, bazd meg. Erik! Bocs, de nem tehetek róla. Ez a film megmérgezte az ártatlan lelkemet. There's the girl that I like. Over there laughing with that smart new... Hey, feltartod a sort, te baromarcú! Üdv, srácok, mi az ábra? Csókolom, séf bácsi! Minden okés? Nem. Mi a baj? Lebuktunk, mert káromkodtunk, és soha többé nem nézhetjük meg a Terence és Philip filmet. Ó, hát ez rossz hír. Kár, hogy nem tetszett látni, amikor bejött az anyja, teljesen be volt szarva. Hoffa meg Cartman! Én is beszarnék, ha ilyen ronda banya lenne az anyám. Megcsúfold a mamámat, te dagadfasz! Nem vagyok dagad, te szaroszkulaképű lóbaszó! Hé, srácok, hol szedtétek föl ezt a szlenget? Süti adomány, mi?